ChatGPT 2022. november óta van a piacon, és azóta a világvezető AI szoftver. Szinte biztos vagyok benne, hogy legalább egyszer már mindenki használta vagy hallott róla. De most új kihívója támadt. Fontosnak tartom, hogy megemlítsük azt, hogy a ChatGPT a GPT modellen alapul, amelynek 3 verziója van. A GPT-4o, amely limitált ideig használható. Ha ebből a limitált időből kifagyunk, akkor használhatjuk a GPT-4o minit, illetve hogyha előfizetünk, akkor használhatjuk a GPT-O1-et. Viszont a DeepSeek, ami bezengi a médiát, egy új, nyílt forráskódú open source modellt hozott létre. Pontosabban 2-t, a Model V3 és a Model R1. A V3 hasonló, mint a ChatGPT, avagy gyorsabb, de nem olyan hatékony, míg az R1 lassabb, de hatékonyabb sokkal. Én is az utóbbit használtam, mivel ez az érdekesebb. De mihez? A mai videóban megnézzük, hogy programozás terén a DeepSeek AI-ja leverje a 2 éven élen levő ChatGPT-t. Ha viszont arra vagytok kíváncsiak, hogy mire képes ez az AI közéleti témákban, ajánlom Neonity videóját, itt az i-betűnél meg tudjátok nézni, vagy a leírásba. Nos, vágjunk is bele! Első körben arra voltam kíváncsi, hogy hogyan szuperálnak frontend webprogramozásban. És amikor arra nem kell gondolni, egy rövid kis HTML, egy CSS-szel. Mindkét modellnek a következő parancsot adtam. Készíts egy weboldalt, amelyben bemutatható egy címművet. Szeretnénk mellé egy stíluslapot, amely moderné és responsívá alakítja. A ChatGPT 1 perc és 1 másodperc alatt készen is volt a HTML-lel, ugyanis a CSS készítése közben hibába ütközött. Ha tippelnem kéne, akkor ez azért volt, mert beágyazott CSS szeretett volna használni, amit nem tudott beágyazni, mivel már a HTML kódot megírta, de felajánlotta, hogy megcsinálja nekem egy külön kódként, úgyhogy természetesen éltem a lehetőséggel, és elkészítette ezt. Nos, tudom, nem a legjobb, használhatónak használható, egy alapnak tökéletes, viszont ami feltűnhet, hogy a headerbe a alcím felett nincs semmi. Nos, de van. Nem tudom, hogy hogyan csinálta, de piros alapon piros az nem biztos, hogy a legjobb megoldás. Mindegy, köszönjük. Viszont a DeepSeek úgy működik, hogy első körben átgondolja, hogy ő mit szeretne csinálni, majd ezt megvalósítja kódformában. Ez az egész procedúra 1 perc 12 másodpercbe telt, és így néz ki a weboldal. Szerintem egyértelműen jobb, mint amit a ChatGPT generált, responsív, modern, és van CSS is, ami itt viszont beágyazott. Szerintem ez egy tökéletes példa arra, hogy miért jobb ez, hogy előre átgondolja, mivel itt a ChatGPT nem gondolta át, hogy egy CSS-t is kell, és nem külön csinálta meg, hanem bele akarta, de a HTML-t már megírta, úgyhogy szerintem ez egy jó megoldás. A második teszt már egy kicsit bonyolultabb volt, itt azt kértem tőlük, hogy Discord botot készítsenek. Ehhez én azt kértem, hogy a Discord.js frameworköt használják, és a bot azt tudja, hogy ha beírom a per tagok parancsot, akkor kiírja azt, hogy hány tag van a szerveren, illetve hogyha létrehozok egy új csatornát, akkor beleírja, hogy sikeresen létrehozta azt. Nos, a ChatGPT egy lenyűgöző 19 másodperc alatt ezt le is generálta, nem értem, hogy, és elsőre jónak tűnt, majd ahogy ránéztem, nem kaptunk semmi dokumentációt. Ebbe bele is futottam, hiszen amikor Discord botot készítünk, a Discord developer portált kell használni, és itt be kell kapcsolni 3 instance-t. Ezek azért kellenek, hogy a szükséges adatokhoz hozzáférjen a botunk, így ki tudja olvasni azt, hogy hány tag van például a szerveren. Nos, ezeket nem nyomtam be, és amikor lefuttattam a botot, akkor nem indult el. Viszont ezeket orvosolva tökéletesen lefutott, viszont a pertagok parancs nem működött. Már nem is olyan régóta ez a kommandos rendszer benn van Discordon, biztos használtátok már, hogyha beírtok egy per jelet a Discord chatre, akkor kihozza a botokat, amik benne vannak a szerveren, és hogy milyen interakciókat tudtok végezni. Nos, ehhez először regisztrálni kell ezt a parancsot a Discordnak, és ezt nem tettük meg, ehhez egy külön fájl kell, így megkértem a ChatGPT-t, hogy ezt csinálja már meg, hogy működjön, és utána tökéletesen működött egyébként. A DeepSeek első körben legenerálta már ezt a fájlt is, ott nem volt semmi probléma ezzel, sőt adott dokumentációt is, és itt jelezte is azt, hogy be kell nyomnom ezeket az instance-eket. Behelyettesítettem a config fájlba a dolgokat, és aztán amikor el akartam indítani, azt írta, hogy invalid token. Nos, ez meglepett, mivel azt hittem, hogy a config fájlt használja a rendes bothoz is, de mint kiderült nem, ezt a config fájlt ez csak ez a deploy commandshoz használja, és a rendes botnál be kell helyettesíteni ugyanúgy a token, úgyhogy ez az én elnézésem volt, de ez egy kicsit érdekes, na mindegy. Ezután a rendes bot tökéletesen elindult, működött a csatorna létrehozás, viszont ezeket a parancsokat nem tudtam regisztrálni, deployolni,
hiszen amikor el akartam indítani ezt a deploy commands.js-t, akkor ez nem indult el. Mint kiderült, elfelejtettünk úgymond importálni, mivel JavaScript-ben vagyunk itt require, de lényegében ugyanaz a kettő, tehát elfelejtettünk importálni egy elemet, ami szükséges lenne ahhoz, hogy lefusson ez a fájl. Ezután megkértem, hogy ezt javítsa ki ezt a kis hibát, és miután kijavította, tökéletesen működött. Nos, én ezt a pontot is a DeepSeek-nek adnám, hiába mindketten hibáztak és a ChatGPT gyorsabb volt, a DeepSeek-től legalább kaptunk dokumentációt, és nem felejtette ki teljesen azt, hogy regisztrálni is kell ezeket a parancsokat, így szerintem ezt a pontot is a DeepSeek nyerte. Úgy gondoltam, legyen Python is a tesztek között, hiszen ez a világ egyik, hanem a leghíresebb és legnépszerűbb programozási nyelve, úgyhogy a 2014 májusi informatikai érettségi programozás részét megcsináltattam az AI-okkal. A változatosság kedvéért most is a ChatGPT-vel kezdtem, feltöltöttem neki a PDF fájlt és a szöveges állományt. 33 másodperc után kaptam egy kódot, amelyet lefuttatva a 6. feladatig tökéletesen megcsinálta, viszont a 7. feladatnál egy hibát kaptam. Mint kiderült, most a ChatGPT felejtett el importálni egy elemet, és ezért kaptam egy olyan hibát, hogy nincs definiálva egy bizonyos modul. A DeepSeek-nek ugyanúgy bedobtam ezt a két fájlt, és ugyanazt a promptot adtam meg, hogy a PDF alapján csinálja meg a feladatokat. Nos, a legelején rengeteg ideig dolgozott, még gondolkozni se kezdett el, majd utána elkezdett gondolkodni, és adta kész kód. Az egész folyamat 1 perc 54 másodpercbe telt, viszont hibátlanul lefutott, semmi probléma nem volt vele. Viszont mielőtt eldöntjük, hogy ki nyert, kell beszélnünk valamiről. A ChatGPT 4.0-t csak limitált ideig lehet használni, mint említettem a videó elején, és én kifogytam ebből az időből. Szóval amikor fel akartam tölteni a két fájlt, akkor azt mondta, hogy várjak holnapig. Persze, mondtam, hogy nem fogok várni, és átléptem egy másik fiókomba, mivel volt másik fiókom. Most a DeepSeek-nél nem volt semmilyen korlátozás, ott tökéletesen simán tudtam feltölteni a fájlokat. Én így úgy gondolom, hogy DeepSeek nyert, mivel valószínűleg az átlagembernek nincsen több OpenAI fiókja, amivel be tud lépni a ChatGPT-be, és ez is egy időt vesz el, amíg regisztrálsz egy újat. A negyedik és egyben utolsó feladatban megmérettem az AI-okat, hogy mennyire értenek Windows CMD-ül. 3 parancsot adtam nekik, egy könnyűt, egy közepest és egy nehezet. És igen, mielőtt jönnének a kommentek, tudom, ez nem programozás, viszont kíváncsi voltam, hogy mennyire értenek ezekhez a parancsokhoz. Az első kérdés az volt, hogy hogyan tudom kikapcsolni a hibernálást parancsal. ChatGPT 8, a DeepSeek pedig 21 másodpercig gondolkozott, viszont mind a ketten helyes választ adtak. Én úgy gondolom, hogy ezt egyértelműen a ChatGPT vitte. A második, azaz a közepes kérdésem az volt, hogy hogyan tudom bekapcsolni a Verbose loggingot. A GPT-4 12, míg a DeepSeek 55 másodperc alatt végzett. És hoppá, 2 különböző választ kaptunk. Míg a ChatGPT regeditet használt és a registrik között turkált, hiszen ez a helyes megoldás, a DeepSeek egy úgynevezett BCD editet szeretett volna használni. Ezt a parancsot, amikor én lefuttattam, akkor nekem hibát dobott, lehet, hogy az én Windowsommal van a probléma, de a ChatGPT is tökéletes megoldás, ő kapta a pontot. Viszont csak úgy érdeklődésképpen rá szerettem volna kérdezni, hogy mi ez a hiba. Túlterheltek voltak a szerverek. Az utolsó és egyben legnehezebb feladat pedig az volt, hogy távolítsák el az Edge-et a gépemről. Míg a ChatGPT 27 az egy 41 másodperc alatt talált egy megoldást rá. A ChatGPT azt mondta, hogy az Edge fájljai között van egy setup.exe és az installerjét, hogyha úgy futtatjuk azokkal az argumentumokkal, amik jók, akkor talán le tudjuk. Nem volt ilyen fájl. Az R1 pedig azt mondta, hogy csak szimplán apix-szel töröljem le. Természetesen ez sem működött. Egyikőjük se kap pontot. Nos, a negyedik feladatot pedig a ChatGPT nyerte. Hogy mi a tanulság? Az, hogy kérdésekre sokkal jobb a ChatGPT, hiszen gyorsabb is, és ahogy láttuk, jobban is működik. Viszont a tesztek után én azt tudom elmondani, hogy ez a új AI nagyon érdekes, le vagyok nyűgözve, és a GPT modellhez képest ez egy óriási ugrás. Emlékszem, hogy az emberek mennyire le voltak nyűgözve, amikor megjelent a ChatGPT, és én is le voltam akkor, még volt róla videóm is egyébként, itt megnézhetitek, de ez egy óriási nagy ugrás ahhoz képest. Kíváncsian várom, hogy az új verziókban miket fognak tudni majd elhozni, és kíváncsian várom az update-eket is. Mint említettem az elején, hogyha érdekel széles körben, akkor link a leírásba, ott van Neonity videója, nézzétek meg, nagyon érdekes lett az is. És én már ennyit szerettem volna, nagyon szépen köszönöm, hogy végignéztétek ezt a videót. Hogyha tetszett, akkor dobj egy lájkot, illetve egy feliratkozást, ezzel támogathatod a munkámat, viszont hogyha anyagiakkal támogatnál, akkor azt megteheted a leírásban. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, sziasztok!